Felvétel elindult, mehet. Elég hatékony a kis jószág, kb. 80% halott, vagy pedig eszméletlen sebesült. 2 élő maradt, még egy kört mehetsz rajta, ha gondolod. Vettem, rakétát fogok használni, illetve láttam egyébként egyet tőled a keleti oldalon. Vettem. Oldalról kerülni. Most igazából ezzel nem foglalkozunk, mert a jelölés a lényeg, ha most eltalálnak, majd legfeljebb meggyógyítom magamat. Tesznek jó ez. Kár, hogy nincs bent a hangmód, mert az editoros presettel vagyok bent, csak a látvány maradt, az elég hatásos. Ráfordul. Lettem. Célon vagyok. Lézer aktív. Hajrá. Rifle 3 times. Nekem is volt, de már kikezelték. Azt a kurva basz meg! Ez full hallod, ez a nadrág szárába ment bele.